Azt hisztok, hello, és akkor itt ismét itt vagyunk egy kis reakcióval. Melyik vannak itt? Volt még itt valami? Ja, amúgy sok minden volt, de hát ennyit nem tudok visszanézni. Igazából bármivel nézhetünk. Úristen. Ez a trackmaniás rekord. De már a zenét le kéne állítani. One racing game released in 2006. At a first glance, this track might not look particularly interesting. But Erről for lehet, the hogy last láttam 14 valamit. years, Csázotja. it's been home to the oldest Ez nem world az. record in the game. Until now. The oldest Trackmania world record has just been broken. A legendary record that stood on top of the leaderboards uncontested for over 14 years. Usually when such old, fabled world records are beaten, the accomplishments are widely celebrated in gaming. The oldest Trackmania world record being beaten is something that should have been massive news, but very few people have even heard about it happening. So today in this video, I'll tell you the incredible story of the record that stood for 14 years and the long and difficult effort to beat it. Just before we begin, I've noticed that a lot of my viewers aren't subscribed. So if you haven't subscribed to the channel yet, then please consider doing so. It really helps me out and it lets you know when you track a quarter pipe to preserve speed. It then continues with a right turn and some booster blocks where the car rapidly gains speed before going up the hill and over anti-boosters where the car rapidly loses speed. After that, you jump through the checkpoint, go down the hill, and build up a lot of speed with the boosters before going up the loop and into the finish. At a first glance, E4 is a fairly simple track, with only a few distinct parts where you can gain or lose significant amount of time. Which begs the question, just how could a record last 14 years on E4? And to answer that question, we'll have to go back all the way to 2006. In April of 2006, 3 months after the game was released, the world record on E4 was a 22.33 second run by Nero. Despite E4 being a fairly linear track, Nero already had some good strats to save time. On the first drop down, he released the acceleration mid-air, so that he could land as early as possible in the quarter pipe, temporarily losing him a bit of time, but gaining it back again and having excess speed over the following straight. Magyar autóval, nézd meg. Magyar nemzeti bajnokunk. He slowed down so that he could maintain full grip on the downhill, getting a lot more speed for the ending. For its time, this was a very solid run by Nero, and the track already seemed close to optimized. But that's when things were about to change drastically. On the 3rd of June 2006, Victor started driving a run on E4 that would become legendary. On the first drop down, Victor didn't release the acceleration like Nero, and lost a significant amount of time. The following turn wasn't optimal either, and coming up towards the ending, he was over half a second behind Nero's world record. But here's the thing, Victor wasn't really trying to beat Nero. The reason Victor was playing E4 on this particular day was because he wanted to go on top of the stadium roof. And his idea was to use the loop on E4 as a launching ramp to get there. So Victor drove a casual run through the track, ready to jump on top of the roof, when this happened. Persze, csak fel akart mentetőre. Hát csak fel akart mentetőre.
That day, Victor never reached the stadium roof. When he went out of the loop, he missed and flew straight into the pole, and the redirection of his crash sent his car flying straight towards the finish. He then hit the finish line from underneath, and the run counted, effectively skipping the entire last loop and beating Nero's world record by almost a second. 21:37. Az This mi? run is perhaps the single greatest happy little accident in Trackmania history. Victor had not even conceived of the idea that there might be a shortcut on the track. All he wanted to do was just explore the stadium roof, and because he missed and failed the jump to get there, he Mert mi ez a ended nagy up with csalás? the Mi ez a nagy world csalás, record Siro? instead. 14 éve nem tudta megcsinálni When senki people heard utána. about Victor's new record, they were shocked, and rightfully so. Even Victor, in his own words, said, "I don't know what happened, but I'm very, very happy." But what had actually happened? A small developer oversight when creating the game had the finish line clipping slightly into the floor of the finish block, meaning that it could be crossed from underneath. Akkor meg pláne nem csalt. A bug that would later be known as a bug finish. Now the race was on to be the next person to do it. Since the shortcut saved so much time, any completion would be good enough to land yourself in the top 10. Menj nagyon rosszabb. Csinálják utána, wasn't the na? greatest, Jöjj, the gyerek. completion could even be enough for a world record. The idea that one pole hit into bug finish was all that Arról nem is beszélve, hogy az első szexuált a pályának lassan csinálta. Szóval gyorsabban meg lehet csinálni, ha valaki meg tudja csinálni jobban. Many players tried to beat it, but no one succeeded. Players eventually realized that this wasn't just an ordinary luck-based shortcut, where given enough time and attempts, eventually you're gonna get a completion. This was different. To make matters worse, as you go down the booster hill, the game locks your car in the internal camera perspective to help you with seeing where to go in the loop. But on the flip side, it makes seeing where you're flying to on the shortcut nearly impossible. All you could really do was flip out of the loop and hope for the best. And despite thousands of players trying exactly that, no one else managed to complete it. 2006 came and went, and the record would stand all the way through 2007 as well, with no contestants. In April of 2008, things would once again change, when Adio released their brand new game, Trackmania Nations Forever. A rework of Trackmania Nations ESWC with better graphics and also a better multiplayer. Nations Forever was an instant hit, and many ESWC players quickly shifted over to the new game. Both games would still have active player bases for the next little while, but eventually, Nations Forever established itself as the go-to Trackmania game, leaving ESWC in an awkward spot. As 2010 and 2011 came and went, there were just a handful of competitive players left in the game. The general consensus at the time was that Victor's record might stand forever. Most players had moved on from the game, and those that were still around didn't want to bother with such a lucky track. And as time went on, there was an ever-increasing problem for those that actually did want to try the track. Windows. You see, Trackmania Nations ESWC was released for the Windows XP operating system, and in order to prevent piracy, the game had a StarForce driver. The StarForce driver would spell disaster for ESWC, as with each new iteration of Windows, the driver would cause more and more errors, preventing players from launching the game. In October of 2012, Windows 8 was released, and if you install the latest version of Windows, then ESWC would become impossible to access. The amount of players who had old enough computers running old enough operating systems to launch the game became ever fewer. But in 2015, there was a small resurgent activity. A generational shift in Trackmania, where old players were quitting the game and new players were coming in. Many of the new players had heard the legendary tale of the accidental world record that was set on E4 and wanted to give the track a shot themselves, including me. In 2015, I myself started playing E4. I didn't have access to Trackmania Nations ESWC, so I was playing a remake of the track in Trackmania Nations Forever, TMN Race E4, where the shortcut still hadn't been done by anyone. Playing the track, I got to experience firsthand just how incredibly difficult the shortcut was. It felt impossible.
But having said that, I knew that I could get the shortcut. I was getting more consistent and getting excruciatingly close attempts that were just a few pixels away from hitting the bug finish. I would keep playing TMN Race E4 on and off, amassing over 100 close bounce attempts towards the bug fin and over 200 hours of playtime, hoping to recreate the miracle that Victor had done all those years ago. And on one night in March of 2018, 2.5 years after I first started playing the track, I finally got this run. Ez még gyorsabb is volt jóval, nem? Nem néztem pontos időt. It had taken 12 years, but finally, the E4 shortcut had been done for a second time. Victor's record though would still stand unbeaten, as I drove my run in Trackmania Nations forever. Ja, jóval. In order to beat Victor's record, you'd have to have access to ESWC, and at this point, basically no one did. But 2 years later, in May of 2020, there was a spark of hope, when seemingly out of nowhere, the Russian YouTube channel Reactive CD uploaded this video to YouTube, how to run Trackmania ESWC on Windows 8 and Windows 10. In order to get the game to boot, Reactive CD had made his own patch for Star Force all by himself that was compatible with modern versions of Windows. And sure enough, when players downloaded the game and tried it, the patch worked. All of a sudden, Trackmania players had access to a goldmine of maps and leaderboards that had stood mostly untouched since 2012. Ja, azt. Amint, hogy annyira nem vágom a mapokat, de hogy vágom, hogy ennyire kompetitív ez az egész Trackmania Steam. In the days following the patch, many world records would immediately fall, as players' skill levels had risen much higher than what they were in the old days. But one record that still stood strong was E4. Victor's record at this point had stood for 14 years unbeaten, but now that having access to the game wasn't a problem anymore, who would actually be crazy enough to try to beat it? Well, that's where TMB comes in. TMB was vágom. Erza sokszor szokta nézni streamen. Race E4 all those years ago, and as soon as he caught wind of the new patch, he immediately downloaded the game and booted up the original track. Over the following weeks and months, elég sok magyar speedrunner van egyébként. Sometimes just barely missing the bug. Köztük én is, csak mondom, nem azért. And people were motivating him to push onwards. And then, on the 9th of August 2020, history was made. When after having stood as the world record for 14 years and 2 months, Victor's record was finally beaten. Francia! Oh! Nyugodj. Hát az előző gyerek nem, mert egy másik játék verziójával csinálta. Vagy... Hát megöntötte, csak nem azon a verzión. Ennél lehet gyorsabban. A szög, ahogy pattant. TMB had done it. 21:13. 2400. Hogyha az autó elejével éri el, akkor gyorsabban éri el. Nem? TMB said that it took him over 150 hours of grinding to achieve it. 150 óra volt olyannak, aki már évek óta játszik a játékkal. It is crazy to look back and think that this entire series of events would have never happened if Victor hadn't failed to jump up to the stadium 14 years ago. But alas, here we are, at the end of a decade-long effort to go just a few hundreds faster in a racing game.
Because in Trackmania, Szerintem, just as szerintem, with de, other things szerintem in life, mindegy. Az a lényeg, it's hogy, in az a our lényeg, hogy nature to want to push az the endline, limits. vagy nem tudom minek And as a wise hívták, az man once said, the difference between átér the a padlón. impossible Tehát, hogyha and bármivel possible hozzáér, often lies in szerintem, man's jó, nem determination. tudom, lehet, hogy neked érzett Priya. If you De found this szerintem video elég, interesting, tehát bármivel then hozzáér subscribe so you don't miss az autó future bármelyik uploads. részével hozzáér, And I akkor will see you úgymond all átmegy in a the next vonalon. video. Thanks for watching. Azért szóltam, hogy hívják? Nem jut eszembe a fickó. Ez meg. Ezért nem jó, hogyha sok csatornára vagy feliratkozva, mert nem találod meg, sose besz meg a csatornát. Mindegy, több ilyen csatorna is van amúgy, akik ilyen speedrunokkal foglalkoznak, meg bemutatják a speedrunokat, hogy csinálnak speedrunokat. Ja, Carl Jobsnak, Carl Jobsra gondoltam, de neki volt egy ilyen Trackmaniás videója, amit láttam még jóval korábban, de az nem tudom mi volt már. Mi ez? Hangar. The first level of Doom. One of the most iconic stages in video game history, from one of the most influential games of all time. In 1998, a man by the name of Thomas Pilger would finish the level in 9 seconds, a time that would prove to be unbeatable for over 20 years. Long thought to be the human max, a time that could never go lower. But some speedrunners choose to believe that the impossible can be achieved. Indeed, the impossible was achieved. On the 23rd of February 2019, the speedrunner for Shock Blast completed Hangar in 8 seconds, beating a world record that had stood for over 20 years. 20 years of frame-by-frame analysis, new strategies, optimized techniques, and sheer power of will condensed into an 8-second speedrun. It took 50,000 attempts over the course of more than a year to achieve, and embodies the thing that I love most about speedrunning: the pursuit of perfection. This accomplishment should have been massive news, but I have not seen a single gaming website post about it. Maybe it is the lack of live reactions that Doom demos fail to provide that inhibits interest. Maybe people do not understand the mechanics of Doom speedrunning enough to appreciate just how difficult these records are. In any case, I hope this video sheds some light on why this new world record is an incredible feat that deserves more attention. So let's take a deeper look into Hangar and the developments that made 8 seconds possible. First, we need to establish the basic rules of Doom speedrunning. By far, the most common category to run is called Ultra Violence Speed. If you couldn't guess by the name, this is played on the Ultra Violence difficulty setting. Here, there is one goal only: complete the level as quickly as possible, ignoring anything else that isn't required to finish the stage. For single level speedruns, the in-game timer is used to determine the final time. Doom records are timed to the full second, which is always... Amúgy egyébként nagyon jó videói vannak szerintem, Takács. Mármint, hogy tehát tényleg így utána jár az egésznek, és nem izé. De ezek, akik ilyennel foglalkoznak, én azt vettem, legalábbis akiket én néztem, azok utána jártak, meg így benne voltak. Amúgy szerintem, vagy nem tudom, lehet, hogy hogy csak én gondolom így, de miután, hogyha játszol egy játékkal, amit így élvezel, akkor utána, hogyha olyan a játék, és úgy élvezted, akkor a speedrunlás amúgy egy extra fun tud hozzáadni. Jó az, atya.
Ezért ezt nem speedrunoltam, hogy a Doom-ot, de a Doomnak is én is nyomtam nem az Ultra Violence sem, mert ott azt hiszem, hogyha meghalsz, akkor vége. De ami ugyanolyan nehéz, csak nincs vége, hogyha meghalsz, azt hiszem. És az amúgy nagyon fan. Tehát, hogy vagy éreztem, hogy az úgy amúgy hogy lehet fan az, hogy például megcsinálsz egy ilyen pályát, mert amúgy konkrétan szarba raknak, és hogyha így jó a movemented, meg így tudod hogy merre, akkor már úgyis simán fan. És hogyha még azt hozzáteszed, hogy mondjuk ezt olyan szinten tudod csinálni, hogy így átvész minden anélkül, hogy ezért lenne, megcsinálod a pályát. De például Elden Ringben is amúgy, az Elden Ringben is kurva jó volt. És most néztem ezért, mondjad már, hogy hívják. Ezt meg... Elfelejtettem. Na mindegy. Na mindegy, az új glitch lesz speedrunt, ami konkrétan az is már egy óra körül van Elden Ringbe, ami glitch lesz speedrun. Hát valószínűleg is néztem, hogy ott is a boss fightok amúgy konkrétan így nagyon szkés az egész, meg az egész routingot megcsinálni, mindent optimalizálva. Fú, ez nagyon jó. És így amúgy jó is nézni. Na mindegy, ez csak egy ilyen kis kitérő volt nekem, na majd tovább. Rounded down. This means that if you get a time Az of a lényeg, hogy 9 seconds, the kurva jó final szerintem a time will speedrun. display a 9. Speedruns are saved and verified using replays called demos. Kurva jó a The game speedrunolás, includes én the azt mondom. functionality of saving all of a player's inputs so that they can be recorded and played back on any computer. The demo is saved as a file that can be distributed easily. Now to the run itself. What better place to start than the original 9, achieved all the way back in 1998. It's a short run, so I'll play it in its entirety and then we'll go back and take a look at it in closer detail. The first thing you'll notice is the diagonal running, otherwise called strafe running. This mechanic is very common in earlier first-person shooters. Older games track movement speed separately for running forwards and strafing, so you can run faster than intended by combining them together and moving diagonally. The next thing that stands out is the movement at each of these three doors. You can see that he opens the door, then backs up as he waits for the door to open vagy before igazából going Jump King is olyan volt, ahogy Momentum in Doom works hát amúgy very kurva similar könnyű, to hát minden real felcsere life. megúrik meg. Accelerating from a Ez a complete nehéz, mi standstill ezen a takes nehéz. time. So the goal is to build speed Ezért and hozzáértem, move through the bosszulsz, door at meghalt a the boss. perfect Mi ezen a moment. nehéz? Timing this well is extremely difficult and requires immense precision. Some games will enable you to preserve momentum even while moving against a wall. We even abuse this mechanic in GoldenEye speedrunning, strafing against a wall while we wait for an objective to complete so that we can continue the run at full speed. Doom definitely does not work like this. Touching walls and doors results in a complete loss of momentum, so it is critical to avoid them at all times. Speaking of avoiding obstacles, the final two sections are full of enemies. Here, luck is crucial. The position of monsters is determined by Itt már most nagyon faszán elmagyarázza, hogy ez így miért nem egyszerű dolog az egész. RNG, and you need them to get out of the way so you can make a straight path through. This is rare, so in order to get an ideal run, many attempts need to be made. Furthermore, damage from enemies gives you a very slight push. It's not a huge impact, it's definitely smaller than the damage boost you get from some other games, but it does make a difference. The fireballs thrown by the imps are easy enough to avoid as they travel slowly through the air, but the former humans are the ones that can get you. Their shots land instantly, so if they take aim, getting hit is unavoidable. Damage boosts can send you off path into an obstacle or knock you backwards, costing precious frames. Aside from the main features of the level, the basics always apply. Run the straightest path from A to B, hug corners as tightly as possible, without touching them of course,
and activate doors at the earliest possible moment. The original 9 was a high decimal, Jó, de a játékon 9.91 belül to van be csak exact, kerekítve, so an Francis. entire second would need to be saved. The run was obviously good, but it wasn't perfect by any means. One notable time loss was the very wide arc Pilger took on the bridge section to avoid enemies. If the stars align and enemies are in just the right spots, it may be possible to cut a much straighter path. The same applies after the second door. A more optimal route may be possible if these two monsters cooperate. Analyzing the run in greater detail, we find small time losses at each of the 3 doors. It is imperative to open them on the earliest possible frame. In Pilger's run, he opened the very first door 3 frames later than he could have. And he was also 1 frame slow to open doors 2 and 3. Doom runs at a stable 35 frames per second, so these 5 lost frames amount to 0.14 seconds. He also entered the final room facing the opposite direction to the exit button, costing a precious frame to turn around and deliver the final input. A second is a long time though, especially for a level less than 10 seconds long. Straighter lines and quicker doors won't save enough to take the record down to 8 seconds. In order to improve this time, we're going to need an entirely new strategy. And luckily, we have one. It involves a technique called SR50 strafe running, or simply SR50 for short. The 50 represents the value of the strafing thrust. And in order to understand exactly what that means, I need to explain a basic principle of how Doom movement works. When the move forward key is pressed, a forward thrust value is applied to the player, causing us to move. In Doom, friction works very much the same as it does in real life, and is always working against the player to bring Doomguy to a halt. When thrust is applied, the player will accelerate until the force of the friction is equal to the force of the thrust, at which time the maximum speed is reached. The same principle works when we press the strafe key, except we are thrust sidewards instead. The value for the maximum forward thrust is set to 50, and the maximum sidewards thrust, in other words, strafing thrust, is set to 40. This means that Doomguy will strafe at 80% of the speed at which he can move forwards. However, due to an oversight in development, it is actually possible to apply a strafing thrust of 50 to the player. This is because there are 2 ways to apply strafing thrust. One way is to press the strafe left or strafe right key. The other is to press the strafe on key, which is a separate key entirely, and then the look left or look right key. If both methods are applied to the same strafe direction, Doomguy's strafing thrust value can go all the way up to 50, which is a 25% increase. Compared to normal strafe running, which is called SR40 for short, SR50 is a full 10% faster. There is just one problem though. SR50 is incredibly difficult to implement into runs. The main concern is the fact that while using SR50, you cannot turn at all, and the design of Doom's levels means that constant turning is a requirement. SR50 is so difficult to execute properly that it is generally only used for specific circumstances, such as long straight segments or to build the required speed to jump over larger gaps. Gyakorlatilag úgy kell ezt csinálni, Aside from being hard to control, nem this fordulhatsz technique needs semmilyen 4 irányba. buttons to be pressed simultaneously, versus the standard 2. Using it in any meaningful way in a complex level would be extremely hard. It certainly wasn't used in the original 9 set in 1998. Throughout the late 90s and into the early 2000s, skills would slowly improve. And there was one facet of Doom that seemed to produce players with the best movement. I'm talking about Deathmatch. In Deathmatch, skills were forged in combat and perfected through necessity. Having good movement wasn't just about going fast, it was about survival. Deathmatch players were notoriously good at control, and some of them would also speedrun to show off their skills. One such player was Ocelot, considered an absolute legend of the game. He was an incredibly gifted deathmatch player and a master of movement. By this stage, players had become much more proficient at the use of SR50, and Ocelot was able to incorporate the technique throughout Hangar to achieve a groundbreaking run.
In 2001, Ocelot did this. Ocelot was able to achieve a time of 8 seconds on Hanger. 8.97 to be exact. A single frame below a time of 9. Those with a keen eye though would have noticed something was missing from the run. This definitely wasn't the ultra-violence difficulty setting. In fact, there were no monsters at all. The category is called No Monsters. Runners would compete in this side league in order to practice movement. Without needing to worry about interferences from enemies, players can focus purely on mechanics without relying on RNG. No, de azt jelentette, hogy akkor lehetséges. Was incredible. SR50 was used throughout the entire run, and without any obstructions, the best lines were taken. Having a near-perfect run without monsters results in a time that was a single frame below 9 seconds didn't seem all that encouraging though. Just getting the movement to such a level was already insane. Over the years, the question of getting 8 seconds on ultra-violence was asked a few times, and Ocelot seemed to think it was possible if only the monsters magically stepped to the side. For many years, it really didn't seem like anyone else was even close. It took a full 15 years before anyone even tied Ocelot's record of 8 seconds in the No Monsters category. Enter 2 speedrunners, 4Shock Blast, otherwise known as Shock, and Looper. 2 modern-day monsters of Doom speedrunning. In October of 2016, Shock achieved this run. Nagyon jó. In December of 2017, Looper did this. Amúgy nagyon vicces így van. Both runners had tied the No Monsters record set all the way back in 2001. But the question was, were they willing to go the extra distance and finally achieve the 8 on Ultra Violence? In 2017, a lot of extra attention was put on the now 18-year-old record set by Pilger back in 1998. This was partly due to a very popular YouTube video that erroneously made the claim that Pilger's 9 had still not even been tied to this day. DS-mik is versengést mindig nagyon adnék így magyar streamerek között. It did inspire many people to investigate the record and even give Doom a try for themselves. On speedrun.com, the level leaderboard for Hangar saw a massive influx of submissions. With all of the new attention being placed onto this ancient record, Shock decided it was finally time to commit to making 8 seconds a reality. In December of 2017, Shock started serious attempts. Nem pont ilyenre gondoltam Dodni nyilván. It's not possible to take the same direct paths the 3 players had taken to achieve 8 seconds in the No Monsters category. De például, mint ami volt, például a XQCVS Force az Minecraft speedrunning. Például. Damage boost would start to play a much larger role. This is where the RNG elements really start to add up. Enemies blocking the runner's path vagy például, is a huge problem and requires an intense grind to overcome. Hogy na majd a Diablo 4-ben mehet a HC, aztán mondtad, hogy mehet. Na arra azért kíváncsi leszek, mi lesz ebből. Is extremely unlikely. Shock's attempts would continue throughout 2018. Most nem is az a lényeg, hogy lesz-e ilyen, vagy bizony ki ellen, csak hogy mondtam, hogy adnék ilyesmiket. Both players have insane movement, and either are completely capable of achieving 8 seconds. In late 2018, there were many runs that were only a frame or 2 away from a new record. But 8 seconds is so extremely tight that even 2 frames seems like a very long time to shave off. On the 16th of September 2018, Looper had this run. Ez nem is poézott, úgyhogy... A vége! Unfortunately, he was not able to clutch the very ending, and you can see just how much time is lost if you attempt to go through the doors too early.
He had a crazy amount of damage boost which saved a lot of time. Analysis showed this run was on pace for an 8.97 if only the ending was done perfectly. Doom speedrunners share a very strong camaraderie. The pursuit of new records seems more like a team effort and are done for the greater good of the community Takács, itt nem ezen van a rather than hangsúly, for amiről én personal beszélek. gain. Itt nem ilyen In this speedrunra kell spirit, gondolni, mint Shock and ez. Looper weren't necessarily competing against each other, but rather working as a team to achieve something Nem is special. feltétlen The speedrunning, two hanem players kis would motivate valami each fan, other to keep mindkét pushing streamernek for the van record. nézőbázis, a közönsége, és egy kis a February két nézőbázis között 2019, ilyen kis verseny és a streamerek között, ami összehozza azt a After kettőt, talán 50,000 érted. attempts spanning more than a year, Shock achieved this run. The run is amazing. The opening of each of the 3 doors was literally frame perfect. The A movement game was az... immaculate, and it was topped Jó, az off se by volt 3 rossz, de damage hogy... boosts. The boost from enemies saving just enough frames to get the time De nem, down itt most to nem an speedrunról beszélek, 8.97, nem tudom, nem a értetek. single frame below 9 seconds. De az lehet, Geri. Many speedrunners prefer doing runs of full games. Jó, lehet But for speedrun is, de nem me, ezen there volt is a nothing hangsúly. sweeter than spending hundreds of hours trying to beat a single level 1 second faster than anyone else before. Even in a level as short as this, the depth of knowledge and pure skill needed to achieve this record is incredible. And even though I don't speedrun Doom, I can still respect, appreciate, Meg and melyik admire csapatot this lecsap amazing achievement. alapokkal. Doom has a long and storied speedrunning history, and in my opinion gets far less attention than it deserves. Mi volt? Melyik It's an volt amazing ezek? Én hülye game, vagyok. and I'm sure a Nem lot of us értem have egyiket sem, very mire fond gondolsz. memories of playing it when we were younger. In preparation for this video, I played Doom again for the first time in over 20 years. It was a truly nostalgic experience, and it gave me a much better appreciation of just how difficult De these és mi Doom volt a records csalás? are. Thank you so much for watching, you absolute legends. Subscribe if you liked this video, and I'll see you next time. Ja, én nem is játszottam előtte a játékkal. Az egyik, és utána egyébként meg Koditól Dénes 44, azt hiszem, csinált egy ő saját maga által készített seedet, amit egyikünk se játszott előtte, és azt is megnyertem. Tehát itt lehetett mondani ezt a videózást, meg ezt a mémelést, meg ilyen izét, meg olyan izét, meg hogy tudsz, hogy játszizni, én meg videóztam. Megnéztem egy videót, amiből nem is játszottam a játékkal, és akkor azt ott reprodukáltam, hát jó, na mindegy, én azt ott nyilván vicces így utólag, meg de a random seednél már nem volt mondva semmi. Klasszik, igen, klasszik. De hát mi köze van annak Csiró, a random... De most én nem erre beszélek, készülésre, hanem volt random seedes, vagy nem random seedes, mert az Dénes rakta össze. A másik játékra meg nem tudom, mire gondolsz. Ja, de ez nem az a szponzorált, ez tudom melyik az. Ja. Jó, hát ott a chat csapatot le, de hát ott annak az a lényege, tehát hogy máshol ezt úgy vették, hogy nyerjen a streamer, itt meg úgy vettük, hogy szopjon ki Conti. Nem bot, nem. Fú, nem jut eszembe a neve. Miért van ennyi játék a streamerelőbe? Én nem fogom megtalálni. De tudom, mire gondolom most már Takács.
Még azt mondom, az első longdarkosra ott tényleg megnéztünk egy videót, sőt, amúgy nem néztük meg, de itt streamen volt, de nem néztük végig. Nagyon többet nem is tudtam, Choice Chamber, igen. Choice Chamber az volt. Nagyon többet nem is tudtam megnézni, mert nem volt rá idő. És egyébként azzal majdnem be is szoptam, mert azt próbáltam csinálni, mert videóban volt, és majdnem be is szopattam magamat. Szerencsére így emlékeztem egy-két dologra, ami viszont nem csak őzé volt. Ilyen rövidítés, hanem volt is értelme. De például a kávét azt például kodéknek is tudni kellett volna. Na mindegy, a randomos az meg szerintem meg is van a videó róla. Valahol. A random seed-es. Na mindegy, nem keresem meg. A random seed-esnek szerintem megvan a videója valahol. Mert ott ugye senki sem tudott tüzet gyújtani. És én nagy nehezen gyújtottam tüzet izével. Flare-rel, vagy valami ilyesmi volt. Ott igazából az a DNS-féle seed, a random seed-es az olyan volt, hogy kiéri túl tovább. Jó, mindegy. Ja, de egyébként ettől függetlenül takács, ezek tényleg jók voltak, ezt adtam is. Na, szóval egyébként ilyesmire gondoltam. Na, ez például jó, ez jó izé volt, takács, kösz. Na, ilyesmire gondoltam, mert ez nem is speedrunning, csak ilyen kis izé. Még itt, na, újgap küldött megint nagyon jó videót. Ezen a csajon ki fogtok készülni. A mai videóban kínos randi szituációkat fogunk hallgatni. Legkínosabb randiaink. Ezt nem tudom, meddig fogjuk tudni bírni. Online társkeresőn pár napos chattel. Legalább itt van újgap. Elhívott randizni. Én elengedtem azt, hogy értem jöjjenek, ezért a helyszínen találkoztunk. Kösz szépen Zotya a Gerginek a szabot. Csak úgy elengedi, hogy elé álljon a hintó. A fiatal emberrel megbeszéltük, hogy a bálnánál találkozunk. Azt viszont elfelejtettem mondani, hogy nem foglalt asztalt. Ebből az arckifejezésből arra következtetek, hogy nem lett jó vége a sztorinak. Mert mindenki tudja, hogy a Tróger bálna egy olyan luxusos helyszín, ahova csak asztalfoglalással lehet érkezni. Mennyi hasonló ilyen csaj van, akik azt hiszik, hogy a bálna teraszon valami hatalmas luxus élményt kapnak. Fiúk, asztalt foglalni egy randira szigorúan kötelező. Még nem is találkoztak soha, de a Réka már elvárja, hogy ismeretlenül foglaljanak neki előre asztalt, és járjanak a kedvében. Szigorúan kötelező. Remélem a bálna teraszra is ebben a szexi piros blézerben ment. Látszik, hogy ezt a konyhát még életében nem használta. Erre az indoka az volt, hogy egy korábbi randira a kisnő nem érkezett meg, ezért 20 percet egyedül kellett ülnie. A kisnő a konkurencia, aki kontrasztban áll a nagynővel, aki valószínűleg ő. Vajon ez a kisnő honnan meríti ezt a rengeteg pozitív kisugárzást? Ezt az információt miért kell nekem elmondani? Ettől csak még pancserebbnek tűnt. Shut up! Miért nem Mr. Rodrigóval megy randizni a Réka? Mr. Rodrigo az már az első randin New York városa fölé vitte volna a Rékát helikopterrel. Mr. Rodrigoval is szuperül sikerült a randing. Elvitt egy konkrét helikopteres városnézésre, bizony New York városa felett. Helikopter! A Mr. Rodrigo az nem pancser. Még pancserebbnek tűnt. Kicska. Amikor végre sikerült találkoznunk, Hősnőnk a találkozót egy agresszív pofonnal szemléltette. Amikor találkoztunk, milyen árulkodó a kisnő testbeszéde. Még egy meglepetéssel is várt, ami egy 4 szemes Raffaello volt a zsebéből előhúzva. Asztalt foglalni egy randira szigorúan kötelező. Még egy meglepetéssel is várt, ami egy 4 szemes Raffaello volt. Ettől csak még pancserebbnek tűnt. Lassan itt az ideje, hogy begyőzzük az Enderdragont. A helyszínre való érkezésemkor, ami ugye a bálna volt, hiszen ezt beszéltük meg, jeleztem, hogy itt vagyok, mire ő küldött egy képet a Szabadsághíd közepéről, hogy én is. Értem én, hogy nagyon vicces volt ez a szabadsághidas kép, de mi volt ez a nyögdösés a háttérben? A Szabadsághíd közepéről, hogy Ki nyögött bele ebbe a felvételbe? Vajon a pancser kis köcsögök? ha egy férfi elhív randizni, válassza ki ő a helyszínt, foglalja le az asztalt, és ő rendelje meg az ételt és az italt. Adjél már egy szendvicset. Nem kell. Ezután jöttek a még nagyobb hibák. Sose hazudjatok arról, hogy milyen magasak vagytok. Ő kicsi volt. Előre megkérdezte, hogy hány centi, és csak úgy ment el vele találkozni? Konkrétan
Idáig ért. Ki az a köcsög? Szétrugdosom. Én a kisnőket csak a Dorsiába viszem, ahol hónapokkal előre kell foglalni asztalt, de én elintézem aznap. Jean a Dorsiába akar menni. Halló, Dorsia? 2 főre szeretnék egy asztalt foglalni ma este hétre, ami nem ragad. Az tökéletes, ott leszek, köszönöm. Nevet nem mondok, mert úgyis tudják, hogy ki vagyok. Látod, ilyen értékes lánynak bármikor foglalok asztalt, aki rengeteg mindent beletesz egy kapcsolatba. Már pusztán azzal, hogy megjelenik a randi. Gyorsítsunk. Te kedvedért bármit megteszek. Réka stílusa egyébként nagyon hasonlít arra a lányra, aki... Másfél. Második részét? Jaj, Te beletekertem. kedvedért bármit megteszek. Réka stílusa egyébként nagyon hasonlít arra a lányra, akit egyszer nem hívtak meg a randin egy sajtburgerre, és egyből ment panaszkodni a TikTokra. Tesó, ha elviszel randizni, akkor legalább egy 600 forintos sajtburger menüára te sajnáld már tőlem. Az arról az esetről készült videómat itt megnézheted. Ráadásul további negatívum volt, hogy dohányzott, de nem Ájkoszt, hanem Piros Malvit. Nem követi az aktuális dohánytrendeket. Az teljesen érthető, hogy a dohányzás kizárók az emberek többségénél, de ott még nem hallottunk, hogy a dohányzás mikéntje kizárók. De nem Ájkoszt. A randi végén a Réka még megmondta jól a magáét az alacsony piros marbis srácnak. Majd a randi végén megjegyeztem neki, hogy a magasságról azért nem kéne hazudni. Erre az volt a válasz, hogy direkt a magasabbtól futni. De még lehetne is ez egy rendvideó, aminek nem azt mondom, hogy van értelme, de hogy Rafaellóval lenyűgözni. Ő csak a lefoglalt. most már azt mondtam, hogy jó lenne, de ez így, ilyenkor mindig az a kiváló színész tehetségről van szó. Mondjuk ehhez a csajhoz képest az Odette, akit most annyian szeretnek gyűlölni a neten, egy milliószor szimpatikusabb. 35 éves vagyok, ezután egy pár napig még próbálkozott, majd közöltem vele, hogy no way. Ghostingolni nem korrekt. vagy csak úgy lehet rendelni, hogyha szarokat néz, és akkor arról rendelni? Tehát, hogy a szart nézel, tehát nem tudom, ez ilyen szarról nem is éri meg rendelni, mert ez kurva szar. Második része. Nem? Helyszínen nyugati tér, 4-es 6-os megálló. Ez szükséges egy pohárból. Én ismét nem vártam el, hogy autóval érkezzenek értem, ezért érkeztem én, a 9-es busz. Úgy látszik, a 9-es busz még a szabadsághitas fotónál is nagyobb poén. 9-es busz? Én is. Ez a tömegközlekedés dolog, ez valami visszatérő trauma lehet ennél a lánynál. Megérkezett a nagy autón, a 83-as trolli. Neki az valami kínos szégyelni való, hogy felszáll a buszra. Pedig ő az, aki nem várta el, hogy elé menjenek intóval. Én engedtem azt, hogy értem jöjjenek. Belvároson belül pedig miért kéne autóval érkeznie mindenkinek, amikor Budapesten világviszonylatban is kiemelkedő a tömegközlekedés. Bementünk a helyre, mert eleve nem hittem a szememnek, hogy hova érkeztünk. Beléptünk. Csocsóasztal, biliárdasztal. Az úrhölgy hegyesen leszállt a pornép közé, és látta, hogy a csocsó rossz. Tüntessétek el a csocsóasztalt! Ezért kell az első randi mindig valami olcsó késdobálóba vinni a csajokat, és egyből ki tudod selejtezni az ilyen rékaféléket. Bementünk a helyre, mert eleve nem hittem a szememnek, hogy hova érkeztünk. Beléptünk. Ragadt a talpam, konkrétan, a padlón. Már eleve nem hittem el azt egyáltalán, hogy kerülök ide. Pista bácsi, legalább mi hallgassunk. Hogy lehet egy fiú ennyire... Nem tudom elmondani milyen. Mondd ki nyugodtan, csóró! Nem kell itt kertelni. Majd a fiatalember megkérdezte, hogy iszol valamit? Hát gyerekek, igen, ittam gin-tonicot. Egymás után körülbelül 3-at, és így eltűntek a fiák. A Réka tudta, hogy ebből a randiból már nem lesz semmi, de azért még lehúzta a srácot 3 gintóval. A Réka drága idejéért azért járjon már valami, 3 gintó minimum. Így eltűntek a fiák. Mindig olyan jó. Menjen a kétszeres. Találkoznunk? Most én nem voltam rest, szóvá tettem. Na álljon meg az Ácsi, menet, hello. A Réka itt is szétoltotta a srácot. Hogy azért ne haragudjon, hogy hogyan gondoltak pillanatban a hűsz egy lányt. Mire az volt a válasza, hogy szerintem nem a hely fontos, hanem hogy két ember jól érezze magát. Igen. Majd a 16. alkalom után körülbelül. 16. Minden tiszteletem lenne annak a srácnak, aki ezzel a 16. végig tud tolni. Igen. Ez a rendezvú sem szerelemmel végződött, vagy folytatódott, és itt őszinte leszek. Ghostingoltam. Hát az előbb fektette le a szabályokat, hogy nem szabad ghostingolni. Ghostingolni nem korrekt. A lány a saját elveit egyetlen randig bírta tartani. Igen. Igen. A Réka azzá vált, ami ellen küzdött. Egy ghostá. Ghostingoltam. De olyan megalázónak éreztem ezt a helyzetet, hogy kösz ide. Nem kérek ilyet. Ilyen szörnyű megalázó helyzetet még a legnagyobb ellenségemnek se kívánok. Ragadt a talpam. A sorozat harmadik részére lecserélték a főszereplőt játszó színésznőt. Legkínosabb randiai, harmadik rész. Ez a történet is úgy kezdődött, mint a többi. Online társkeresőn találkoztunk, cseteltünk néhány napot, majd megbeszéltük, hogy találkozunk. Értem jött. Na, végre, a harmadik randi már jó kezdődik. Ebből is látszik, hogy a jó dolgokra válni kell. Megkapta a hintót. De amikor beszálltam a kocsiba, volt némi érdekes dolog. Akármilyen jól indult ez a randi, már is egyből jönnek elő a hibák. Ülés nem teljesen stimmelt, fekvő állapotban volt. Beszállt a kocsiba, megkérdeztem, hogy most ezzel mi történik, nem tudom előállítani, majd közölt, hogy jó, az el van törve, azt nem fogod tudni. Nagyon szeretem, amikor a férfiak hangjait utánozza. Nem tudom, hogy milyen férfi traumái lehettek eddig ennek a lánynak. Szerintem nem a hely fontos. A Réka a pasikat ősember karakterben játssza el valamiért. Fogoljuk be. Fogoljuk le. Mit így Eleve nem furcsa, hogy az első randi egy ismeretlen ember beül mellé a kocsiba. Vagy hogy a másik szemszögéből nézzük, akkor beülsz egy idegen kocsiába. Fontos kérdés. Foglaltál asztalt? Nem foglalt asztalt. Természetesen nem is volt hely, mint odaértünk. Mai pasik már nem tudnak asztalt foglalni. Kötelező. Gondolom, úgy jártok, hogy mindig ezzel hentegetnek a pénzt, én nem az a típus vagyok, mint más gazdok. Majd én azt javasoltam, hogy tudod mit? Menjünk be inkább a gosdba, az úgy tuti meg lesz. Helyben vagyunk, látjuk, hogy ezt a location-t már ő választotta. Mennyivel magasabb szinten van, mint az előzőek. Bementünk a gosdba, beültünk egy helyre, viszonylag 2 óra hosszat beszélgettünk, tehát viszonylag sok időt. Ez is egy csoda, hogy valaki képes volt 2 órán keresztül elviselni ezt a csajt. És a gosdóhoz levezetésnek majd kapadukál. Elindultunk hazafele. Útközben kiderült, hogy szereti majkáikat, el is kezdte énekelni, közben engem így sasolt, hogy mennyire vagány gondolom, hogy tudja a szöveget, és amikor Kollányi Zsuzsikhoz ért, tessék, te jössz! Én meg csak ültem és néztem, hogy A Réka valamiért nem akar csatlakozni a Carpool Karaoke-ba. Biztos ő se szereti a James Cordent. én akkor még nem voltam annyira jó fej, de megmondtam neki, hogy bocsi, de nem. Vajon milyen lehet az a szituáció, amikor ez a csaj még ennél is kevésbé jó fej? Ott már folyik. Pontozzátok, hogy szerintetek milyen volt ez a randi? Én ezt a randit egy csillagra értékelni, mert eleve Majkát kellett hallgatni. Az kizáró tényező egy kapcsolatban. A legjobb mester Magyarországot, a tényleg csatornájánál
Azt nem értem, hogy ennyire viszonylag minden pasító ez a csaj, akkor mit keresne, keresünk? Miért kínozza magát ragadós padlóval, ragadós itallappal, meg törött anyósülésekkel? Így elég bénálunk az első ülések. Pedig nem nehéz kitalálni, hogy milyen álomrandit szeretne a lány, csak föl kell menni a TikTokjára és meg kell nézni a videót róla. A horvát tengerparton szeretne egyedül üldögélni itt ezen a széken. Mit nem lehet ezen megérteni? PS, hamarosan jön a harmadik rész. A videó első megtekintésekor azt hittem, hogy a lány latin nyelvre váltott, PS, postscriptum futóirat, de nem. A PS Princess Sofia utal. És azt képzeld, Dajan, hogyha ezután visszaváltasz normál sebességre, akkor milyen szar lesz. Azaz PR. Princess Réka. És hol dolgozik még a Réka? Egy PR ügynökségnél. Megfejtettem mindent. Réka Jézus Krisztus leszármazottja. Lehetséges, hogy ahogy a könyv állítja, a Szent Grál nem egy serleg, hanem egy személy. 4 szemes Raffaello volt a zsebéből előhúzva. Raffaello. A művész Raffaello. Igen, Szánti volt a vezetik. Most már mindenkinek világos, hogy miért ilyen magasak a Réka elvárásai. Nem kérek ilyet. Eddig még egyetlen gáláns keresztes lovagnak sem sikerült lenyűgözni a művésznőt. De ne csüggedjünk, mert nagyon sok lovag van még ebben az országban. Bocsi, de nem. Én biztos vagyok benne, hogy azóta is sorban állnak nála a gavallérok, akiknek sok sikert kívánok. Ebből nem lesz második randi. Előbb-utóbb biztos jön valaki, aki megüti a mércét, tud asztalt foglalni a Dorsiába, és jó hangulatban fog telni a találkozó. Találkoznunk. PS, hamarosan jön a következő videó. Köszi mindenkinek, remélem többet azért nem lesz. Na jó, ez miért volt ebből videó? Érezzük jól. Csak meg akartam nézni, hogy régen a Dungeon... nem is éri meg. Nem, amúgy valószínűleg azért érzem, valószínűleg azért van ez az érzésem, mert hogy ma már kb. Így bárki csinálhat ilyen szart, amiről csinálhatsz egy videót, hogy ez szar. És ezért így nem érzi az ember azt, hogy ennek van létjogosultsága. Most ezen gondolkodtam. Régen, hogyha így voltak valakik, akik így ott voltak a köztudatban, és azokról csináltál ilyen videót, akkor annak úgy több súlya volt. Vagy legalábbis úgy érezte az ember. De most már így, ki a faszom ez a Réka? Vagy így... Hát én honnan tudjam? Biztos TikTokon sokan követik. Hát éve, most lehet mondani, hogy én is ki vagyok, de hát senki, basszeg. Jó, amúgy teljesen mindegy. Csak hogy akkor nem is az a baj, hogy ki ez a Réka, mert amúgy faszom tudja. De hogy van ilyenből már annyi, hogy igazából bárkiről lehetne videót csinálni, és így emiatt így elveszti a súlyát. Tehát, hogy nem sok értelme van. Vagy nem tudom. Hát kiválasztok egy ilyen embert, aki találok valahol, és akkor csak elmondom, hogy ez meg az. Ezt igazából ezeknek, akik ezzel foglalkoznak, nagyon megkönnyítette a dolgát az ilyen TikTok, meg a tököm tudja, mert csak fölmész, megnézed ki a trending éppen, hogyha pont szar mondjuk, amit csinál, vagy pont olyan, amit csinál, akkor meg csinálsz róla egy ilyen videót, azt akkor igazából ennyi, nem? De ja. Today we're going to be training the fire department on how to drive and operate a tracked drone aerial. This is by far the most maneuverable piece of equipment that we can operate in the National Fire Service. Being in the back of this apparatus is one of the coolest places to be. You're Cinderella at the ball. Everybody's looking at you. When the tractor or the front of the apparatus moves one way, the tiller operator is going to steer the trailer opposite. You're able to get in and out of places that you couldn't with some of the engines. What we want to do is train them how to be efficient, but really more importantly, how to drive this apparatus safely as they navigate through their district or through their response area. So the students will go through 5 different rodeos through our training. And one of our rodeos is designed to create an artificial environment where they're turning quite a bit. The speeds are going to be much higher than normal, but we do that artificially in a controlled environment. We need that tiller operator to be actually steering the lot so they can start to build that muscle memory. And that's so critical in them becoming comfortable taking this skill set out onto the street. And the great thing about cones and pylons is we can hit them. And in some ways, we want them to hit them because when they do that, they are able to build spatial awareness. The next time they come around, they can actually figure out where they are. We'd much rather have them hit the pylons and cones rather than real objects in the street. Do you think it was helpful for you to hit that cone? Yeah, because I got a better idea of when to start. Right, then you're starting to develop that spatial awareness, and the next time you come around, then you can change up where you are on that. So you just snagged it a little bit, which is fine. The next time you go around and see where you are here. And this was perfect. Okay.
By using wireless headsets, we have the capability of seeing this apparatus in a different way. So if we're away 30, 50 yards, we can see the driver, we can see the till operator, their heads, are they in the mirrors? And really what we're able to do is we're able to listen to what they're saying to each other and then make corrections or reinforce good habits. It's huge for us and it's changed the way we actually do training. I think I started turning out too soon. Okay. And so then I had to correct it back in, which then pulled. Right. So if that happens, creep, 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 and then dry steer, okay? Okay. As long as you understand what happened, that's the point here. Okay, good, go ahead. Nagyon komoly, nem? We can just talk to them as if we're sitting honnan vezeti? From this far over, you were real tight on that, on the inside. So the more you can push out, the better it's going to be for him. For us, it's really important. Vágom, azért mondom, hogy hát honnan vezeti. Operate this, but why they're operating the way they need to. Having this piece of equipment allows the department the ability to get into tighter situations and potentially be able to make rescues that they wouldn't be able to get other pieces of equipment to. Fura, nem? Mármint nagyon fura lehet onnan az egészet hátul irányítani. A hátsó részt. Jaj. Már mi volt még? Ez a GoPro-s. Az egy rendes para amúgy, nem? Amint, hát jó, nyilván tudja, mit csinál, gondolom, ugye? Igen. Kicsit olyan, hogy így, nem tudom, mint hogyha így, nem is tudom. Nem, annyira vészes. Jó, hát nyilván most nekem tűnik így annak. Mármint, jó, hát nagyon sok minden nem kellett elég csinálnia. De hogy akkor is. Gyorsan mennek, érted? Nem tudom. Ja. Lófaszt nem látsz. Hát olyan hosszú, igen, hogy elől vezetik és a hátsó, nem is tudom minek, hátsó kocsit. Ja, hát pótkocsi, úgy mondjuk. Hopp, látod? Lassan be kell kapcsolni a ventilátort, igen. Meleg van. Nagyon ez azért vicces volt most. Ez Amerikában van, Guzmonc, Amerikában van.
Jó van már, ez atya, mi ez? That's awesome. That's awesome. Jó, várjál, mi van még itt? Ez, amit Csiró küldött, mi a tököm ez? Szia, Lajos. Hát bazd meg. Ezt például most Erza vezette? Engem? Igen. Pista. Milyen Pista? Pista Norbert? Igen. És mi az igazi neved? Ha mondom Pista Norbert, hülye vagy passz? Az geci, az egy Merida Dual, tehát bassz meg. Az a Robin biciklije. Ez nem autentikus, már most mondom, mert ez csurig van. Azon kívül jó. Mondjuk a tangó harmonikás, aki jár keresztbe, meg egy csöves fekszik a két dupla ülésen, meg a Jézus Krisztus áldja meg a családot kéregető hiányzik, de... Kérjük, tartsák zárva az ablakokat, mert működik a klímárendezés. Jó, még lehet, hogy még lehet. A járművet mozgásában korlátozott utas használja. Kérjük, biztosítsák a szükséges helyet számára. Attention, please. Please do not disturb your fellow passengers with loud music. Thank you. A járművön mindig fokozottan ügyeljenek értékeikre. Jó, amúgy igen, jó, végül is jó, csak csurig van és úgy van ez. Jó, amúgy tényleg jó, csak ugyanez, csak úgy, hogy csurig van közben. Remember, all I'm offering is the truth, nothing more. Na várjál, ez? Nyugatinál szálltam le. Életét adta, a vérét adta, az életét adta, az életét adta, a vérét adta, az életét adta, az életét adta, a vérét adta, az életét adta, az életét adta, a vérét adta, az életét adta, az életét adta, a vérét adta, az életét adta, az életét adta, a vérét adta, az életét adta, a vérét adta, az életét adta, az életét adta. Isten kiszabadított benneteket ebből a céltalan élettől, de ez neki is. Hát ez... Valószínűleg ez igen, ez... Vérét adta,
Az életét adta, az életét adta. Az életét adta, az életét adta, az életét adta, Az életét adta. az életét adta, az életét adta, a vérét adta, az életét adta, az életét adta, a vérét adta, az életét adta, az életét adta, a vérét adta, az életét adta, az életét adta, a vérét adta, az életét adta, az életét adta, a vérét adta. Hát ez... Hát ez azzal. Ez... Isten kiszabadított benneteket ebből a céltalan életből, de ez neki is. Isten kiszabadított benneteket ebből a csintalan életből. Életét adta, vérét adta. Az életét adta. Vérét adta, az életét adta, az életét adta, a vérét adta, az életét adta, az életét adta, a vérét adta, az életét adta, az életét adta, a vérét adta, az életét adta. Bazzeg, egy filmben nem lehetne ilyen jelenetet csinálni igazán, nem? Az életét adta, az életét adta, a vérét adta, az életét adta, az életét adta, a vérét adta, az életét adta. Ezt az egész felvételt el lehetne adni egy filmhez. Jelenetnek. Az életét adta, vérét adta, vérét adta, az életét adta, az életét adta. Isten kiszabadított benneteket ebből a céltalan életből, Előtte festik a keresztet, ő meg kettő foggaltak a cigit. Jó. De mi ez, valami Hearthstone-os Styles? Jó, ezt nem nézzük végig, de benézhetünk. Ezt a Hearthstone téma nem ismerem. Yeah, I'm kind of on the line. Ezek Styles, de amúgy Styles amúgy valami, tehát nagyon fiatal volt, még ekkor is. És... hát amúgy meglátszik rajta a Hearthstone, igen. Is he playing an OTK deck? I don't see the OTK though in the deck. I mean, I have ice block anyway, so it doesn't really matter. No, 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 no. What is real? Na, ennyit a Hearthstone-ról, gyerekek, itt lehetne és be is lehetne fejezni a videót. There are no big removals anymore for you. Maybe he plays mind control. Szerintem én még mod vagyok Tice-nak a Twitch chatján. Oh no! No! What? Oh my god! Hát én Hearthstone-oztam régen, jaj. 1000 éve, akkor így jobban voltam egy csomó nagy HSS-ről, amikor nyomtam. De már szerintem nem is emlékszik rá. Azóta befutott, hát Tice, az még akkor volt, amikor pár százan nézték. So I roll Misha, unlucky. I roll 2 Mishas, very unlucky. Hát mikor volt még, akkor mikor még nem tudom. Ekop ellen, meg Ekopéka, meg Nims, meg... nem is tudom, Sio. We have a lot of rubbish. This is fine. This is ja, volt ilyen. This is fine. This is fine.
This is fine. Only 1 in 7, guys. Only 1 in 7. 6 in the 7, we win the game. No! No! Why? Oh, come, it's 1 in 7. No! Go, get it directly. Get 3. Come on, I just want 3. Just one. Give them all. No, one more. Thank you. Another one. That's what I want. Thank you. That's how you play. Wow. You know, that is some clip worthy stuff. Ez nem tudom most mennyi idős, de szerintem akkor ilyen 20 év alatt volt, 20 év, 20 körül, nem? I have all the pieces already, guys. I actually have the lethal. I have the wall OTK already. So and this card doesn't like wreck me at all. There's just one thing I have to not do. I did not see the discard. What was discarded, guys? There was no... Oh yes! Oh yes! The dream! The dream! Turn 5! Bam! Oh! Ez a hás is... Yeah, that's an average turn 5. Nowadays in Hearthstone. Klasszikás. Yeah, haha. I think I'm the one that hahas. Oh, you're sure about that? I'm not so sure. Emlékszem, volt az a videó, azt hiszem azt is Tiani küldte, amikor így meg volt mutatva a régi Hearthstone, meg az új Hearthstone és a különbség. Hát igen. Mehet mindjárt sikerül, mehet. Ez micsoda? Hol volt, hol nem volt. Hát volt egyszer egy ember, aki megjelent, stb. De azt az embert nem tudom, hogy ki látta. Vagy senki nem látta. Senki. Én nem láttam, így nem is hittem el sem. Akkor is elhittem én, mikor valaki más látta. De amikor én láttam, hát az volt az igazi. Aki látta, az nem mondja, hogy nem látta. Arra látszott ott a... Aki látta, azt nem mondja, hogy nem látta. Kapi, háta mögött. Benedek 7 méterről látta. Négel meg kelgette, millivel. Itt az utcában jövök a motorra, azt látom, hogy elkezdett. Igen, drónfel. Nézd, csak ott van csak. Mondom, látunk, na mondom, menjünk le. Le akartunk menni, akkor bement a tengerbe. Mondom neki, ám, meg kurva nyár, azt mondja, gyere. Na mondom, megyek, várjál. Hello, Bence. A kasszát, azt mentem, én csak addig gászol, csak mezőpába voltam. Ebből cipőbe lettem volna, elcsíptem volna. Itt van egy cigánytelep, itt a balra le lehet kanyarodni, oda futott be. Utána vágtam, én csak a fejt vágt bele. A kertbe, ahogy szaladtam, utána vágtam én, csak nem itt el. A kert alatt kelgettük, érted? Sikítás hallatszott, hogy ott megy, és akkor az egész csapat balra fataladt, és akkor valami kerítésen keresztül átugrott, hogy Fantom. már még a rendőrök se találták. Lehet, hogy keresünk egy olyan fantomképet, ami nem létezik. Vagy létezik, abszolút nem tudom. Nem láttam, de az biztos, hogy engem nagyon megrázott a dolog. Tényleg? Meghallottam, hát én szinte valami depresszióba estem. Depresszióba. Veszedelmes, hogy mit tudom én, milyen ember, akkor bántalmazott volna már valaki, senkit nem bántott. A rendőrök is olyat mondanak, hogy túl sok X-attát nézzünk, meg ilyenek. Én szittem el még az utolsó napban is, ameddig nem jött be hozzám, kirögtem én is őket. De amikor bejött hozzám, akkor én is használtam. Hát azt már látom, hogy majd Discordra küldve. Olyan 80%-ig én benne vagyok, hogy lehet, hogy így van. 80%-ig? Hogy azt mondják, nagyon gyors. Bement egy helyre, elkezdett járkálni, meg minden. 2 perc múlva meg már nem arra volt lenne az izébe. Már a főutca fele már innen vagy 1 kilométerre, 2-3 perc volt az egész. Azt kirúgta a drót. 1 kilométerre nem volt. Le volt normálisan drótozva. Azt lábbal kirúgta. Fantom, vagy mi a jó Isten volt? Egy űr a égből lepottyant, hogy olyan gyors. És én kérdeztem tőle, na Géza, ide figyelj, komám, láttad? Komám, láttam. Mekkora, hú, ne is mondja, azt mondja, hogy kétszer akkora, mint én. Nagyon magas volt. 1,95 körül van. Magas volt 2 méter. 2,20 körül volt. User disconnected from your channel. Ekkora volt, meg ugyanilyen széles is. Meg ugyanilyen széles? Látott az ezen a részén volt a falunak, a másik részén meg 2 méter 20-30 centi.
Nekem sincsen vékony nyakam, de ahogy a fényképen láttam, ekkora nyaka volt nekem az embernek. Még a fartomban ekkora nyaka volt. Örültek az öregasszonyok, egy kerékpár nem veszette, egy kacsa nem veszette el. Sokan azt mondták, hogy bár a fartom járkál még mindig. Valami telefon összekötetésben. Ez biztos jelent valamit azért. Kérlek szépen, telefon nélkül nem is mászkál. Annak lenni kell minden. Az, hogy mindig felszerelve, lóvéval, telefonnal, meg mindennel, ami csak létezik. Ezért nem tudtuk el, összekötetésben volt valaki. Valaki segített. Hát egy ilyen ember kérlek szépen, telefon nélkül nem is mászkál. Várj. Sokan azt valami telefon összekötetésben volt valakivel. Segített neki. Telefon nélkül nem is mászkál. Ilyen ember, telefon nélkül ilyen ember. Felszerelve, lóvéval. Lóvéval. Egy ilyen ember telefon nélkül nem jár. Felkelsz, el van szerelve minden telefonon lóvéval. Ezért nem tudtuk elkapni, nagyon jó információ. Valamikor voltak ezek nem a nácisták, hanem ezek a magyar gárdák. Gárdisták. Na például lehet, hogy onnan, csak így teszem fel ezt a kérdést, de lehet, hogy így is van, hogy küldtek egy felmérés, itt hány cigán, vagy hol laknak, stb. Magyar gárdistában egy ilyen felderítő. Felderítő. Na biztos, ha ilyeneket csinálnak, akkor nagyon rossz vége lesz. Ide figyeljél, itten az emberek hullanak, mint a legyek. Csak elhiszem, én már tulajdonképpen elhiszem most, hogy létezik. Lehet. Felszerelve, annak lenni kell minden. Azt mászkál. Éppen telefon nélkül nem is mászkál. Annak lenni kell minden. Az, hogy mindig felszerelve, lóvéval, éppen telefon nélkül. Egy ilyen ember telefon nélkül nem mászkál. Fel kell szerelve mindennel, lóvéval. De mi? Mi volt még? Jó, még ezt megnézzük, gyorsít a maximum, és utána mehet szikár, jó? Azt is hagyunk majd legközelebbre még, úgyis van, még küldtök meg, mit tudom meg. But there's just one problem. It's locked. And the keys are on top of this giant warped wall. So in order to get the money, a competitor will not only have to scale the 14.5-foot warped wall, they will have to navigate all 7 obstacles that make up the impossible obstacle course. I spent 6 months building this obstacle course to find the world's most well-rounded athlete. And then I invited all of my subscribers to compete. The only rule to this course, do not touch anything red. Let's go meet our first competitor. Hi, my name is Drew. I'm 23 years old. Originally from California, Long Beach, but just moved to Boise, Idaho. And I am looking forward to the pegboard. Not looking forward to the warped wall, but gonna give it my all. Or the tire, but if I win the $25,000, I'm gonna pay off my medical debt and then help my family, you know, put a down payment toward the house, so. Nice. Reach for it. Big hop. Big hop. Oh no! They're slick. Ez gyors volt. Dallas. I'm 32 years old and I'm from Chandler, Arizona. I landed yesterday and I'm ready to roll. All right, here we have Dallas. The 32-year-old flew in all the way from Chandler, Arizona for this event. Love to see it. I appreciate every single competitor that came out for this event. Whether you just drove down the street or flew across the country, this is what it's all about. Competition, $25,000 on the line. Dallas knows it, and he is so long. Let's see how he handles that pegboard. The vertical jump was no problem for him. Pegboard looking to be not that hard either. The only thing this guy has to worry about, he's so tall, he has to keep those legs tucked, or he's gonna drag his feet on the lava. Könnyűnek se könnyű ez azért. Let's see how he handles the transition. The transition between the pegboard and the lache is absolutely brutal. You cannot touch anything red. And here he is about to swing into the lache. Persze azt mondta, hogy ez nem olyan nehéz. Swing and one big reach. You got it. Nice. Oh, he touched. I'm sorry, man. My name is Jace. I am 10 years old, and I go to Northwest Ninja Park, and doubt I can lift that tire. But you won $1,000 in which video? Longest hang wins $1,000. And what'd you do with the money? Buy a cotton candy machine. That's what I'm talking about. He's already taken $1,000 from me in that dead hang competition. The question is, how much will he take from me today? $25,000 on the line. He's gonna have to get through that tire. Hát amúgy az is részt neki. Even get to the tire. My money's on Jace.
He made the first 2 obstacles look easy, and now he's on to the pegboard. Can you reach those? I'll help you out if you need. He doesn't need help. Look at this kid go. Oh, go for it. Yes. Yes, $100 richer. Heck yeah. $100 bills are hidden throughout this course. If you want to know the location, A súlya miatt mondjuk itt valószínűleg ez neki könnyebben megy majd. Oda néz, izés trükköt alkalmaz az előrefelésed. All the hundreds are located. Back to Jace here. What is this technique we're seeing? This is the monkey bar technique. I have never seen this before. Never seen this before, bazd meg, adjál már hülyeséget, de. This technique, and there he is. The kid found another hidden 100. I didn't think anyone would be able to get that. He's $200 richer already. He can hang here for 12 minutes if he wants. A gyerek találta föl most. To get to that tire. But in order to make it there, he's going to have to get through this tough transition and get through the lâché. Clean transition. Well done, Jace. Now, he's not tall enough to rest on the side of the tower. Let's see what he decides to do. Jace with the muscle up, he will rest on top of the tower. Muscle up, get so. This kid can't be stopped. Looks like he's ready to go for it. Now, I happen to know that Jace has hit a 10-foot lâché before. I've seen him do it on his Instagram account. Let's see if he can land this one. 10-foot lâché. Big swing, he's carrying a ton of momentum, flies through the air, and hát igen, az not azért. quite, but a perfect rollout. Well done, Jace. Az retek messze van, Getszó. Hi, my name is Trey. I'm 20 years old, and I'm here from Springfield, Oregon. Based on my training, I'd say I'm least excited about the tire flip, maybe. I'm just Nem volt olyan magas sérő, hogy ő legyen a I won Phantom. the 25,000. I'm most excited to use it towards college, hopefully get a degree. Come on, Trey. We're ready when you are. Ki fogja azt úgy csinálni, hogy így végigúrja jobbra-balra, anélkül, hogy megkapaszkodna, nem? Not a problem as he crosses the quintuple steps. Slow and steady wins this race. Na, ott ment, I ja. don't think the second obstacle, the vertical jump's going to be much of a problem for him either. And nope, perfect vertical jump. Now let's see what he chooses to do on the pegboard. He just saw Jace introduce the monkey bar technique. Igen, And yeah, eltanulta it looks tőle. like Trey is also going to use the monkey bar technique. Most tanult el a This kis seems to sráctól. be the way to go. Slow and steady, monkey bar your way across the 16-foot pegboard. And Trey has done it. He is successfully through obstacle 3 onto obstacle 4, the lâché. Now a reminder for you viewers, no competitor has ever successfully landed this jump. A 10-foot gap. But look at Trey, he's building momentum. He's done it. He's our first athlete to ever cross the lâché. This kid may go all the way. Amit értem, hogy kicsit kell hozzá hype-ot adni, mit tudom én, de nyilván elég hosszú minden, de úgy van előadva, mint hogyha ez vízé lenne benne. Chest high. Oh, but he's dropped it. Let's give him one more try at that. Na, Fekete Miki. One more try, and no, he is not able to flip the tire. Ez meg That's the end of Trey's Phantom run, pedig but that megcsinálta is volna. a new course record. Well done, Trey. You may notice that each competitor is wearing a button when they compete. Well, these incredible little devices are not buttons at all, but rather clippable wireless microphones from Anchorwork. These M650 wireless microphones biztos are kurva jó, de menjünk tovább. Hi, my name is Orlando. I'm from Mexico, actually. ¿De qué parte? Parte de Oaxaca. Oaxaca. 100% Oaxaca guy. If I win at 25,000 rounds, I'd probably go to my town. I don't know, have some fun over there, so. All right, here we have Orlando from Oaxaca. Look at him go, slow and steady. I don't think this is going to be a challenge for him. The hardest part is right here. I know. Farmerbe. Suerte, Orlando. Let's go. And he is safe. He's through obstacle 1. He'll need a big hand plant to get through obstacle 2. Oh no! Orlando, the trail leg. You clipped the hurdle. You're eliminated. On to the next. My name is Jace Brooks. I am 23 years old and I am from Eugene, Oregon. For Ez training, még takás is lehet, nem? given that I'm a Nem, meg CrossFitter, I am most crossfitezik. excited for the tire flip. I am least excited for just about everything else because it's foreign. If I win the $25,000, I'm going to consult a tax accountant. Yes, good advice. Good job. All right, next up, it's Jace, the 23-year-old CrossFitter. And of course, last week we ran CrossFitters through this course, and we know that they struggle here. But I don't know about Jace. Something about this athlete tells me that he is Nem a legjobb cipőbe jött, nem? very Ehhez. strong.
And if he can get through these first few obstacles, I think he has a chance to go all the way and take my $25,000. These quintuple steps, no problem for Jace. Now let's see his vertical Be kellett volna nyálazni a talpát a cipőnek, hát biztos tapadt volna. Should I think you should. 48-inch vert. Let's see it. Can I step into it? Yeah. Don't hurt yourself. Up! Yeah, dude! You got another 6 inches there if you want it. That was huge. All right, he's through the vertical jump onto the pegboard, and this was the toughest event for the CrossFitters last week. But of course, we hadn't yet learned about the Aztán crossfitesek izére mennek rapre, nem pedig izére performance-ra. De az erősek ezek bazdmeg. Every single CrossFitter in their tracks. Can Jace be the first CrossFitter to nail the lâché? There it is. Build that swing. You know what a kip is. On a big kip, okay? There it is. Big kip. Föl magasabbra kéne. Ó, mindegy, jó van az. Yes! And he's done it, the first CrossFitter to clear the lâché. He made that look easy. Let's watch him toss this 400-pound tire around. Don't touch anything red. I used to do this for work all the time. Gumikat emelgetett. Keep that chest up. Keep that chest up. Up and over. Up and over. Amúgy hozzáért, nem? And that tire. Keep that chest up. Keep that chest up. Up and over. Az hozzáért. Láthatok? Hozzáért. Chest up. Keep that chest up. Up and over. Hozzáért. Up and over. És ezt nem futták le, meg, ezt nem futták le. Problem for Jace, and here he is, $100 richer. Hey, there it is, $100 richer. How'd you know that was there? I watched your videos, man. Good idea. Oh. And now Jace eyeing the 6th obstacle, the slackline. I don't know if he's practiced the slackline, but I have a feeling if he can get through this obstacle, that wall is going to be no challenge for him. And in the back of my mind, I can already see this guy unlocking the cash case and taking my $25,000. Oh, no! No! Good job, though. That's a new record in this house right here. That's the farthest anyone's made it. Let's hear it for Jace. Ez biztos, hogy nehéz amúgy. Főleg annak, aki nincs ezzel szokva. I'm 27 years old and I'm from Atlanta, Georgia. Fly out all the way just for this? This was definitely a big reason, yeah. What did you think of the course when you first saw it? It's gonna give me at least one of 2 H's. Happiness, humble. It's gonna get me humbled. Or there's a third, you know, could be hernia. Lehetett volna feszesebb. For training, I do ninja. Csak átöltözik. Wow. 5'10", 160. Obstacle I'm looking forward to least probably would be the tire flip. So I was in LA visiting my sister. I saw your video yesterday in LA, and I immediately got on and changed my flight to Oregon, then home. And now our very first elite ninja to run the course, Na, Tyler ez a majdnem az, amire mondtam. Ez igen. Momentum, figyelj. I had a feeling word would get out and a few might show up. Na végre egy kis ziát is használ. Obstacle courses like this for breakfast. He may not look like an elite ninja the way he's dressed in those street clothes, but he is an athlete to be nem látta a srácot, ahogy nyomta a monkey bar technikát. Ugye, monkey bar. Quintuple steps, no problem. Vertical jump, no problem. And Tyler is making light work of this pegboard. I don't think the transition's gonna be hard for him. I don't think the lâché's gonna be hard for him. What can possibly stop this elite ninja? Yes. Oh, he's aggressive. Look at this. Oh my gosh. Hát lófasz az. All right. Na, a guminak azért van súlya. Ez kell az erő. Meg ez láb is kell, azért bőven törzs. Mit takás? Na gyerünk! Oh my gosh! And over, and over, and over, and over, and over! Wow! Jó, de ezek nem feltétlen, jó mondjuk, nem ismerem ezek, nem tudom kik ezek, de hogy nem feltétlen vannak hozzászokva nagy részük ezeknek a ninjásoknak a súlyemelgetéshez szerintem. How much slackline experience you got? Ne pofázzál már bele! Not enough? A little bit? I touch one every week. Oh, good. But this one is a bit different. They're always different. Yeah. You got this. Slow and steady. Yes. Yeah. Oh. Oh, no! No! Oh! Dude. I'm proud of you. That was a hell of an attempt.
Bring it in. Well done. Well done. Hi, I'm Jesse. I'm 29 years old. I'm from Eugene, Oregon. For training, I do a mix of CrossFit, ninja obstacle course, and a lot of calisthenics bodyweight workouts. Based on my background, I'm least excited for the slackline. Have you slacklined before? Barely. If I win the 25,000, I'm gonna take my dad on a trip. All right, next up, our last competitor of the day. It is Jesse. He's 29 years old. He's a local, and this kid is a triple threat. He trains CrossFit. He trains ninja. He trains calisthenics. This is the athlete that I'm looking for. Én azt mondom, ez abból legalábbis, amit mondott, hogy mit edz, abból megvan minden lehetősége arra, hogy megcsinálja. Onto the pegboard, and this is nothing for this man. Look at this guy go, barely missing a peg, utilizing that monkey bar technique. Yes, go for it. Get it, nice. That's athleticism right there. And now on to the Lachey. Na, oda nézd meg, ez nagyon jó ki. Ebből már látszik, hogy... Hirtelen azt hittem, hogy belasították. Now kick this tire's ass. And this is where that CrossFit training will come in handy. This tire has stopped some strong athletes, but for a CrossFitter like Jesse, no problem. On to the slack line. How do you feel about a slack line? Jó messzire is ezért döntötte, nem? Közel van a... Jesse is through 5 of 7 obstacles. He is just feet away from $25,000. I'm equal parts nervous and equal parts amazed at this athlete's incredible skill set. Come on, come on, easy. Nice, you have it, you have it. Hold it, hold it, hold it, no. Oh, good save. Fogd már be a szádat, bassz meg. Wow. You're like the squirrel that ran across the road and then came right back. You got this. I think I gotta run it. Oh gosh. De amúgy nem hiszem, hogy ezek tesztelték előtte. He's got it, he's got it, he's got it. Wow. We have a new course record holder. No athlete has ever made it this far. Én azt mondom, hogy nem elég feszes, és gondolom nem tesztelték ezt előtte, szóval így abból jól csinálta, hogy ráment egy kicsit, azt vissza tudott menni. Így le tudta tesztelni kicsit előtte. Mi ezt meg lehet próbálni többször is, vagy mi? Attempt 1 did not go as planned for Jesse, but he hasn't touched anything red yet, so he gets another try. Yes, yes, yes! Oh! You want one more try? Yeah. Okay, kick its butt. Attempt 2 even closer, and he still lives to fight on. Everything you got. Everything you got! Up! Oh! Az még közelebb volt. You touched the red? I touched the side. All right, good job. That was close. He just touched the side. Oh my gosh. The 25,000 is still safe. Tune in next week to see if anyone can unlock this case. Akkor bassz meg. Jó, akkor ennyit erről. Na mindegy is.